Üdvözlök mindenkit! A következő 5 percben a Sintra MotorJoy projektjének, a hálózati és webes tesztelésének dokumentációs videóját láthatják. Íme egy letisztult, átlátható ábra a tesztelt hálózati topológiáról. A következő kép a fizikai megvalósítást mutatja be. Itt a LAN végi router, mely patolással néz ki az internet felé, egy nem konfigurálható switch, mely a routert és az L3 switcheket köti össze interfészek hiánya miatt, 2 darab Layer 3-as switch, melyek HSRP-ben vannak egymással, és egy kliensek felé néző switch látható, melyre egy gép és 2 szerver van kötve. Az említett router, mely végső útvonalként szolgál és patol, mellette az összekötő switch. Ezután 2 Layer 3-as switch default gatewayként HSRP konfigurációval, és végül egy test PC, egy webszerver, melyen adatbázis és weboldal üzemel, és a teszt ideje alatt egy DHCP plusz DNS szerver látható. A fizikai összeköttetés ismertetése után lássuk, hogy mik vannak konfigurálva az eszközökön. Tesztkörnyezetben vagyunk, ez nem az összes konfiguráció és szolgáltatás. A következő felvételen egy konzolos felcsatlakozást láthatunk routerre felgyorsítva. Lefuttatjuk a parancsot, melyen láthatóvá válik a külső, illetve belső interfészek helyes IP címzése, valamint a PAT oldalak beállítása. Lejjebb a PAT helyes beállítása, illetve egy végső útvonal beállítás látható. Ezután SSH kapcsolaton keresztül felcsatlakozunk az egyik alapértelmezett átjáróra, Layer 3-as switch. A megfelelő parancs beírása után itt is látható az internet felé, illetve a LAN felé néző interfészek helyes beállítása. Emellett a virtuális hálózatok virtuális interfészein lévő IP, HSRP és DHCP helper address látható. Végül pedig az SSH engedélyezése és egy végső útvonal konfiguráció látható. Ezután teszteljük az elérhetőségét a hálózatnak, internet, illetve saját webszerverünk pingelésével. Ezt követően a LAN egyik gépén ellenőrizzük, hogy kapunk-e megfelelő címet, átjárót és DNS szerver elérhetőséget. Láthatjuk, hogy ez mindhárom teljesült. De még hátra van a külső elérhetőségek tesztelése. Ezúttal az internetet, index.hu-t és a saját weboldalunk pingelését választottuk. Most már nyugodt szívvel szörfölhetünk az interneten, persze kellő óvatossággal. A weboldalunk WordPress alatt fut, és 3 fontos plugin köthető hozzá. Először is a Login Customizer, mellyel az alapbejelentkezési oldalt lehet változtatni. A második a WP Mail SMTP, mellyel e-maileket tudunk küldeni a felhasználóknak, ha regisztrálni szeretnének, vagy esetleg elfelejtették a jelszavaikat. Itt látható, hogy a saját e-mailemnek a jelszavát megváltoztattam password 123-ra. A harmadik plugin pedig a Login WP, mellyel bejelentkezés után a home oldalra dob be, melyek után még megtekinthetjük a szolgáltatásaink és az áraink oldalt is. Köszönjük, hogy megnézték a videót. Erdély Boton Dániel és Rózsa Levente készítette.